Sziasztok, ez itt a Skyblock 14. része. Én Bludit vagyok, és végre itt van velünk... Hát sziasztok. Kapd be. Mi van? Igen, te kapjad be. Ne beszéljél csúnyán, kisgyerek. Hát bakker, ilyen időt nem tudod, Istenem. Nincs időérzékem. Hát neked aztán nincsen. Hát nincs. Itt vagyunk, a minden. A 13. részben én nem voltam. De itt volt ugye Speedboy és Blacktrap. Ők, hát persze ugyanúgy vagyunk, hogy mindig amikor valamelyik szabad és lehet videózni, akkor a másik nem. Szóval, mindegy. Olyan, mint a póker. Egyszer jó napunk van, egyszer nem. Meg semmi értelme, de oké. Csak úgy mondtam. Hát, ja. Viccelőket sincs. Nálad van a kardom. Nálam az biztos, hogy nincs. Akkor még mindig ott van. Az van. A kardom hol van? Az a hülye Enderman ölt meg. Akkor én minden pavartával bármit, és meghaltam. Leszetve tudtam. Scary! Felíthetném, mert nincsen kardom. Ott a kardom. Megütésből megöltem. Jó, hogy öltem az Endermant. Figyelj, gyorsabban odültök. Ha-ha! Én is gyors voltam. Én gyorsabb. Igen. Kiderítettük, hogy mi a neve neki. Bluditnak, jó színe, most hát én tudtam. Csak az egyik videóban az egyik barátunk elszólta magát. Igen, Blacktrap 02, és akkor már így Speedboy, Blacktrap 02, meg az én nevem kiderült. Akkor mondd most el. Hát az én nevem ugye Gergő, Blacktrap 02 én Dani, Speedboy pedig Ván. Jó, annyi most még nem tudjátok, ha. De majd elmondom, de... Most hát nem mondom el, de a Geri ő meg főleg nem fogja. Nem mondom. Majd a videó végén talán elmondom. 60 tökünk van. Akkor igaz a kérdés. Ezt láttad? Tudod a can you... Most az engem fordítva. Can you... Nem... Ja, tényleg. Nem. Can you give me some... My... Ott látható a kérdés. Tudod, ott a válasz rá. Ott a válasz is rá. Van 2, de honnan? Fú. Egyszerre 2 tudok. Mindek öli. Valahogy nincs ott semmi. Megdög lesz. Megölöd a napot, azt nekünk kapszol. Tényleg? Gyere vissza! Elkaplak! Nakifutásból. Nem sikerült! Kard kellett volna, tudtam! Széperestél! Ott a kardja! Nem Szóltam. de béna. Nem szóltam. Fúj de béna, most doblak ki. Hozzá egy kapát? Léci. Inkább bevittem ezt a izét.
Azért kedves vagy. Tudom. Kiszedek magukat, és akkor milyen furcsa, hogy én költészkedek. De szeretem a kapád. Leugrálom a cukornádat, jó? Jó van. Sok sikert. Te Leugrálom part. a cukornádat. Gratulálok. Hiszemben. Aha. Ó, tényleg? Akkor tedd be a chestbe, de komolyan. Mennyit ugráltál le? Azt most tetted is vissza. Mi van, Geri? Röhögögöl csak. Röhögni van kedvem valami. Ott egy nagy fa. Ez valamire emlékeztet engem. Mire? Az a nagy dzsungelfa. Onnét fentről le? Igen, fentről lefele. Te hülye vagy. Ugye? Van kaktusz, vagy cukornát tök. Nincsen magom. Nekem van egy csomó. Akkor gyere és eszni. Várjál. Vesd be. Gratulálok. Igen, vesz. Miért vettem ki ezért? Ezt így Igen. Ide. Ide teszek egy fákját. Ide. Hova? Nád van cukornád? Ja. És izétök, vagy valami? Bármi. Csak húzza meg ingyen. Ó, megvett a cukornád, ez az. Már csak 2 darab kell, hogy Jens ki tudjam pipálni a challenge-et. Akkor miért nem szedjük le ezt a 2-t mondjuk? Á, nem, hadd doljam. Mert majd jól lesz meg a cukornád. Nem? Egyébként ebben a részben csak a challenge-eket akarjuk. Nem csak. Mindent akarunk mi. Hát, úgy értem, Hát hogy itt a állhatatlanak. Itt állhatatlanak vagyunk. Tudod, mit állhatatlanak vagyunk. Hát challenge nem érünk be. Hát nem csak egy challenge, hanem az összeset meg akarjuk csinálni. Hát igen, addig fog menni ez a videósorozat, amíg az összes challenge nem lesz kész, szóval ez egy igen hosszú videósorozat lesz. Igen. Fú. Elég majd, remélem a top 10-ben benne is lesz az ide. Hát, azt nem hiszem. Cukornád! ...64 kell. Ó, neked, amíg én nem voltam itt, te mindent kipipáltál. Nekem... Én nem tudok átlépni így, csak te. Szóval én attól nem vagyok médium, csak te.
Az én szigetemen csak te biváltod a challenge-eket, mivel te vagy az leveszed. Kéne egy szaros sziporlant, és megvan! Ugye most én ki tudom pipálni, mert akkor én idegbajt kapok. Ja, fel kéne dolgozni, nem? Nem 64 cukor kell? Mi? Max, rám tervezett, hogy mit kapsz, ha megcsinálod a pampot. Mit kapsz? Hát Mit akartam? ötöt kapsz. Yeah, kaptam 15-10. Ma van 30 üzünk. A D-hez kettőször. Akkor már van a challenge. Várjál, még nálam van 4. Várjál, mennyi van a chestbe? 63 dinnye, ezt nem hiszem el. De a tök challenge az már kész. Kész. Ja. Neked jó. Honnét van ott földem? Ja, kaptam most. Ahogy mit elhelyzelünk? Elhűlünk. Kaktusz farmer már kész. Még nem. Jó, 59 van. És a wheat farmer. Az már igen. Jó. Ez a rész ennyi lett volna. Sziasztok! Sziasztok!